Köszöntöm Önöket, a Fogadórát látják. November közepén indult el Magyarország kormányának 13. ezúttal az ország szuverenitásának védelmét középpontjába állító nemzeti konzultációjának a kipostázása. A 11 kérdés magában foglaló ívek legfontosabb témáiról fogok többek között beszélgetni vendégemmel. Üdvözlöm a stúdióban Dunai Mónikát, Rákos Mente országgyűlési képviselőjét. Köszönöm ismét a meghívást, én is tisztelettel köszöntöm Önt és minden kedves nézőt. Kezdjük akkor ugye azzal, amit már felvezettem, ezzel nagyon fontos témával. Néhány héttel ezelőtt indultak el a nemzeti konzultáció kipostázása. Az ívek ezúttal 11 kérdést tartalmaznak, ahogy felvezettem, az ország szuverenitásának védelme áll a középpontba. De melyek voltak azok a nyugodtan fogalmaztunk így brüsszeli törekvések és tervek, amelyek indokolttá tették, hogy ismételten kikérjék az állampolgárok véleményét? A nemzeti konzultáció egy nagyon erős és fontos demokratikus eszköz arra, hogy megtudjuk minden ember véleményét. Természetesen csak olyan kérdésekben indítunk nemzeti konzultációt, amely minden magyar család, vállalkozás, minden ember életét döntően befolyásolja. És sokszor nem a távoli jövőben csak, hanem már ma, a mai napon, holnap, tehát a nagyon közvetlen jövőben is. Így van ez most is. Olyan időket élünk, amikor mindenkinek van tennivalója. Nem dőlhetünk hátra a fotelban, hanem minden egyes embernek el kell mondania, hogy mit gondol, például a békéről. Mit gondol a migrációról? Mit gondol az Európában elharapodzott terrorveszélyről? Mit gondol Brüsszel nyomásgyakorlási terveiről? Így tudjuk jól, rezsicsökkentést azt javasolták, hogy vonjuk vissza, szüntessük meg, vezessük ki a kamatstopot. Mit gondol a háborúról? Szállítsunk-e fegyvert az ukránoknak? Mit gondol a gyermekvédelemről? Mit gondolnak arról, hogy a gyermekeinknek védelme az elsődleges feladata egy államnak, egy családnak, mindenkinek? Tudjuk jól, hogy az a gyermekvédelmi törvény, amelyet mi meghoztunk, az Európa legszigorúbb gyermekvédelmi törvénye. Nem érint senki mást, a gyermekekről van szó, és a gyermek az elsődleges. Na most ezt a törvényt Brüsszel megtámadta a bíróságon, úgyhogy jelen pillanatban ebben a kérdésben is egy nagyon komoly, fenyegető per van Magyarország nyakában. Nagyon fontos, hogy az emberek elmondják a véleményüket, az egyetértőt is, és az ellenvéleményt is, hiszen így tudjuk meg, hogy ezekért a kérdésekért, ezekért a témákért sikra kell szálljunk, és egyébként nagyon-nagyon fontos, hogy a brüsszeli tárgyalásoknál ezt úgymond csak a kormány mondja, vagy csak az országgyűlési képviselők mondják, vagy pedig magyarok millióinak a véleménye van a kormány álláspontja mögött. Ahogy tehát elkezdte ugye kibontani, vannak gazdasági jellegű témák, illetve kérdések van a gyermekvédelemmel kapcsolatban, és vannak olyan kérdések is, amelyek az országnak a biztonságát veszélyeztetik. Ilyen például ugye az, hogy Brüsszel továbbra is pénzzel és fegyverrel támogatja Ukrajnát, elnyújtva ezzel a háborút. Mi ezzel kapcsolatban a kormány álláspontja? Mi kezdettől fogva azt mondtuk, hogy a béke a megoldás, és tűzszünetre, azonnali tűzszünetre van szükség, és tárgyalásokkal kell megoldani ezt a helyzetet. Sajnos ezt nem így gondolja az Európai Unió, elég nagy nyomás van rajta a globalisták részéről, sajnos az európai vezetők nem úgy döntenek, ahogyan az európai nemzetek, az európai embereknek az érdeke lenne. És éppen ezért az elengedhetetlen, hogy mi egy tárgyalóasztalnál meghozott jó döntést segítsünk elő, és ha már itt a pénzről beszélünk, hogy fegyverszállítmányokat, mert azt is szeretnének továbbra is küldeni az Európai Unió részéről, sőt ehhez támogatást is kérnek a tagállamoktól. Ezzel kapcsolatban nekünk az az álláspontunk, hogy Magyarországnak járnak nagyon súlyos pénzek szerződés szerint, és ezeket nem kapjuk meg. Mindenféle mondva csinált indokkal. Már minden brüsszeli kérést teljesítettünk, és még mindig nem folyósítják a nekünk járó pénzeket, amiből többek között a pedagógus béremelést, a nagy arányú béremelést tudnánk végrehajtani. Nos, úgy
adjunk, és ez egy nagyon fontos kérdés, adjunk-e úgy még további összegeket az Európai Uniónak fegyverszállításra Ukrajna részére, hogy mi pedig nem kapjuk meg a nekünk egyébként szerződés alapján járó összegeket. Tehát mi erre azt mondjuk, hogy ezt mi nem szeretnénk úgy táncolni, ahogy Brüsszel fütyül, sőt, ha nem akarunk táncolni, akkor nem fogunk táncolni. Ez olyan kérdés, ami mind-mind oda vezet, hogy a háború az nem a megoldás felé közeledik, hanem tovább eszkalálódik. Mi továbbra is abban vagyunk érdekeltek, hogy fegyvert ne szállítson se Magyarország, mi ehhez tartottuk is magunkat, se az Európai Unió Ukrajnába. A humanitárius segítséget természetesen, ahogy eddig is, a továbbiakban is megadtuk. Magyarország több milliárd forintot költött arra, hogy befogadjuk, elszállásoljuk, segítsük az Ukrajnából menekülőket, iskolákat nyitottunk, oktatást szerveztünk a gyermekeknek is. Egy befogadó nemzet vagyunk, mondjon bárki bármit, ez a tény. Hasonló veszélyt jelentett az, hogyha migráns gettókat alakítanak ki, és ugye ezzel kapcsolatban is kikérik az emberek véleményét. Így van, a háború mellett a 2015-től berobbant migrációs válság is itt van, mint megoldandó probléma. Az, hogy most itt Budapesten vagy Rákos mentén nem látunk migránsokat, ez annak köszönhető egyedül, hogy Magyarország olyan határvédelmi migrációs intézkedéseket hozott meg, amely nem engedi, hogy a határunkat átlépjék illegális migránsok. Ezt mi mindenféleképpen szeretnénk a határon túl, a határon kívül tartani. És ebben a helyzetben nem elég, hogy tehát nem hogy megköszönné Brüsszel azt, hogy mi, amikor a magyar határt védjük, akkor védjük Európa határát is, és innen a magyar oldalról nem igazán jutnak el hozzájuk mindenféle kétes szándékú, kétes papírokkal érkező, akár terrorszervezethez tartozó emberek, hanem még azt követeli, hogy mi ezeket a határintézkedéseket, ezek a migrációs feladatainkat, amelyeket törvény szabályoz, és vonjuk vissza, szüntessük meg. Ez azt jelenteni, hogy elárasztja Magyarországot a migráns áradat, és azt követeli tőlünk, hogy ne a határon túl ellenőrizzük, hogy valóban menekültről van szó, mert őket beengedtük eddig is, hanem azt szeretné, hogy előbb engedjük be a migránsokat, és amikor már itt vannak Magyarországon, akkor vizsgáljuk meg a menekültügyi kérelmüket. És tudjuk jól, hogy pár nap alatt elillannak ezek az emberek, és mennek tovább Európa felé, ha már itt vannak, akkor már őket kitoloncolni, kivinni nagyon-nagyon nehéz. Ezért mi továbbra is tartjuk magunkat ahhoz, hogy az erős határvédelmet azt továbbra is fenntartjuk, megerősítjük, ezzel Európát és a magyar embereket is védve. Tehát mi nem szeretnénk feladni ezt a komplex védelmi csomagot, és erről is szeretnénk az embereknek a véleményét megtudni, hogy vajon ezt jól tettük, vagy nem. Valóban, hogyha bejönnek a migránsok Magyarországra, akkor addig, amíg a menekült kérelmüket itt Magyarországon elbírálják, valószínűleg ilyen telepekben, csoportokban, akár migráns gettókban is kellene őket elszállásolni, mi ezt nem szeretnénk. Budapest, egyszer már egyébként 2015-ben felmerült ennek a lehetősége, amikor a keleti pályaudvaron emlékezzünk vissza, milyen hatalmas tömeg alakult ki, és akkor a fővárosnak voltak olyan elképzelései, hogy ne a város központjában, ne a keleti pályaudvar környékén legyenek ezek az illegális bevándorlók, hanem telepítsük ki, mondták Karácsony Gergelyék, telepítsük ki őket a külvárosokba. Már akkor is tiltakoztunk mi itt Rákos mentén, hogy ide a külvárosba, szabad területeinkre, parkjainkba nem szeretnénk migráns telepeket, migráns gettókat telepítetni, és minden erőnkkel azon vagyunk, hogy ez ne történjen meg, se itt Rákos mentén, se Budapesten, se az egész országban.
Van még egy téma, ami szintén az években szerepel, és szóba szeretném hozni, ugye Brüsszel beszeretné hozni hazánkba, és ugye a génmódosított ukrán gabonákat. Ez milyen következményekkel járna? Nagyon fontos alapvetés, hogy Magyarországon nem lehet génmódosított termékeket előállítani, forgalmazni. És ebben a kérdésben az alap probléma az kettős. Az egyik, hogy az ukrán gabona jelentős része az génmódosított gabona. A másik probléma pedig az, hogy ennek a gabonának a normál útvonala az a szegényebb fejlődő országokba indult volna el. De ezt nem tudják biztosítani az ukránok, tehát nem jut el ez a gabona oda, ahova zömében Afrikába, ahol szükség lenne rá, hanem átjön a határon, és itt Kelet-Európában marad. Többek között Magyarországon, de Lengyelországban is, ők is tiltakoznak ez ellen. És azt látjuk, hogy ez a gabona bejön, mondjuk Magyarországra, akkor ez itt marad, nem megy tovább. Mit csinálunk vele? Magyarországon nem lehet ezt forgalmazni, nem is szeretnénk, hogyha ilyen termékeket fogyasztanának akár illegálisan a magyar emberek, és a magyar gazdákat teszi ez az intézkedés is teljesen tönkre. Ebben is egy nagy harcunk van Brüsszellel, ők azt akarják, hogy engedjük be az ukrán génmódosított gabonát Magyarországra, és őket az nem érdekli, hogy ez itt marad, vagy tovább megy. Nyilván ők sem szeretnék, ha saját országaikba menne, tehát Európa nyugati országaiba. Azt szeretnék valószínűleg, hogy ez itt is menjen. Tehát azt látjuk, hogy millió terv, intézkedés van arra, hogy Magyarországot valahogyan térdre kényszerítsék. Mi nem fogunk térden állni és könyörögni és behódolni Brüsszelnek, mi továbbra is a magyar embereknek az érdekeit akarjuk képviselni. És hogyha megnézzük, hogy ami minden családot érint, a rezsicsökkentést például, vagy a kamatstopot, mind a kettőt meg akarja szüntetni. A rezsicsökkentéssel ne felejtsük el, már egy-két éves történetről van szó, amikor a szankciók következtében nekünk be kellett azt vezessük a családok védelmében, hogy egy bizonyos értékhatárig, köbméterig ne kelljen fizetni a többszörösét a gáznak a családok részéről. Ez 180 ezer forint családonként. Tehát, hogyha ezt a rezsicsökkentést nekünk kötelező lenne eltörölni, ez azt jelenti, hogy azok a családok, akik a kedvezményezett sávban vannak, nekik is 180 ezer forinttal többet kell fizetniük a gázért, akik pedig már többet fogyasztanak, nekik is, hiszen a kedvezményezett sáv feletti részének ők ugye több összegét fizetik, és a 180 ezer forintot mindenkinek. Tehát minden családot a kedvezményezett sávban is, meg azon túl is a 180 ezer forint magyar támogatástól fosztanának meg a brüsszeliták. Ezt sem engedjük. Nagyon sok minden elhangzott. Összegezve, tehát hogyan tudnál bíztatni a rákosmentieket, hogy töltsék ki az íveket? Ezt azért is kérdezem, mert hogy a Fidesz egy országjáró kezdeményezést indított, amelyben a közelmúltban a kerület is érintett volt, egy nagyon kedves vendéglátogatott elé, de kiről van szó pontosan? Igen, amellett, hogy a nemzeti konzultáció elindult, emellett egy országjárás is elindult a Fidesz részéről, és ennek egy nagyon fontos állomása volt a Rákosmenti. Kubatov Gábor, a Fidesz pártigazgatója volt a vendégünk, és vele beszélgettünk a rákosmentiekkel, polgármester úrral, arról, hogy bennünket, rákosmentieket hogyan érintenek ezek a fenyegetések, mi lenne akkor, milyen lenne a rákosmentiek élete, hogyha ezeket az intézkedéseket, ezeket a támadásokat végrehajtaná Brüsszel, és mi engedelmeskednénk. A veszély az folyamatosan megvan, hogy szeretnének úgymond ledarálni bennünket. Ennek a megbeszélésnek, ennek a fórumnak a lényege az volt, azt erősítették meg a jelenlévők, hogy az az út, amelyet a kormány elindított,
az helyes. A rákosmenti emberek is, és ezt nem csak a fórumon, hanem nap mint nap az utcán, a buszon, a különféle rendezvényeken, a közértben, gyógyszertárban elmondják az emberek, amikor megszólítanak, hogy tartsunk ki, hiszen minden ember végig gondolta, hogy valóban igaz az, hogy ha itt a gazdasági szankciókat mi nem tartanánk fenn, ha a gyermekeinket nem védenénk, ha a migrációt elszabadítanánk itt Magyarországon, akkor bizony egészen megváltozott, mondhatjuk úgy is, hogy cudar élet lenne itt Rákosmentén is, és Magyarországon is. Nem szeretnék az emberek, mi sem szeretnénk azt, hogy terrorveszély legyen az utcáinkon. Mi szeretnénk továbbra is a rákosmenti parkokban, utcákban, iskolák, obodák, bölcsödék környékén biztonságos életet biztosítani az itt élőknek. Ezt a célunkat a rákosmentiek is megerősítik nap mint nap. Én azt gondolom, az érvek elég meggyőzőek voltak, töltsék ki tehát minél többen az íveket, és egy utolsó rövid kérés, még meddig lehet ezeket visszaküldeni? Először is nagyon sokan kérdezik, hogy akik még nem kapták meg, meddig várjanak a postásra. Karácsonyig, még most semmi baj nincsen, ha valaki nem kapta meg, karácsonyig vállalták, hogy kézbesítik minden családhoz. Utána pedig valamikor majd meg fog nyílni a lehetősége az online kitöltésnek is, tehát én arra biztatok mindenkit, hogy karácsonyig, aki megkapta, az már töltse ki, és a válaszborítékban küldje vissza. Aki még nem kapta meg, még várjon egy kicsit karácsonyig, és utána pedig az online lehetőséggel élve még fel tudja adni, illetve el tudja küldeni, ki tudja fejteni a véleményét. A postai küldeményeket január 10-éig várjuk vissza. Nagyon kérek mindenkit, hogy ha van véleménye, akár pro, akár kontra, akkor azt írja le és küldje el. Én azt gondolom, minden fontos információ, tehát elhangzott a nemzeti konzultációval kapcsolatban. Nézzünk egy másik fontos, szintén a kormány által elindított kezdeményezést, gondos óra program. Ez már szerintem nagyon sok rákosmenti szép korhoz eljutott, de akikhez esetleg még nem, mivel tudnál bíztatni őket, hogy csatlakozzanak ehhez? Ez egy egyedülálló szerkezet, haladunk a korral, a kormány haladt a korral. Ez egy olyan óra, amit vagy csuklóra, vagy nyakba akasztva hordhatnak a 65 év felettiek, tehát a nyugdíjasok, amely az ő biztonságukat, egészségüket hivatott szolgálni. Itt arról van szó, hogy a kormány elindított egy olyan programot, amelyhez mi rákosmentiek is csatlakoztunk, hogy ezt az ingyenes eszközt igyekszünk eljuttatni, segíteni az embereket, hogy ezt kérvényezzék, hogy minél hamarabb hozzájuthassanak. Ez az eszköz azt tudja jelen pillanatban, hogy élő ember, tehát nem egy géphang, egy diszpécser, egy élő hang szólal meg, hogyha valami probléma van, megnyom rajta a nyugdíjas egy gombot, és elmondhatja, hogy elestem. Ha esetleg nem tud mindent elmondani, ebben van egy GPS koordináta, aki ezzel foglalkozik és látja, az tudja, hogy a nyugdíjas mondjuk Rákoshegyen, az egyik utcában melyik házszám alatt van, és azonnal tudja az orvosokat, a mentőket riadóztatni. Ez egy elemmel működő szerkezet, beleszól egy ember, hogyha azt látja, hogy fel kell tölteni, és akkor szól, hogy megszólal az óra, hogy legyen kedves feltenni a töltőre, mert le fog merülni az akkumulátor. De ez az óra azt is érzékeli, hogy valaki például elesett. Volt pont egy kedves rákosmenti, aki mondta, hogy csak lejtette az órát, és úgy megijedt, mert azonnal beleszólt egy hang, hogy mi történt, miben segíthetünk, elesette. És mondta, hogy jaj, nincs semmi gond, csak lejtette az órát. Tehát nagyon fontos, hogy azok az nyugdíjasok, akik egyedül élnek, nekik elengedhetetlen ez a szerkezet, és nagyon nagy biztonságot nyújt. De nem csak nekik, hanem ahol családban élnek, ott is, hiszen nem jellemző, hogy egész nap otthon van a nyugdíjas mellett a gyermeke, unokája. Ott is nagyfokú biztonságot ad, hogy amíg
a gyermekek, unokák dolgoznak, iskolában vannak, addig sincs úgymond egyedül a nagyi, vagy a nagypapa, vagy a nagymama. Hogy én mindenkinek azt tudom javasolni, akár azoknak is, akik nagyobb családban élnek egy helyen, hogy igényeljék ezt az ingyenes eszközt, mert nagyon sok segítséget tud nyújtani az élet bármelyik pillanatában. És ebben mi igyekszünk minden segítséget megadni. Pont, amit a végén említett, arra szeretem volna még reagálni, hogy akkor egy rövid technikai kérés, hogy akkor lehet még igényelni, és akkor hogyan regisztráció szükséges? Természetesen lehet regisztrálni, de nagyon, tehát itt egy tucatnyi, vagy még annál több segítőnk van abban, itt Rákos mentén, önkormányzati képviselőink, polgármester úr, akik civil szervezeteink, akiken keresztül ezt lehet igényelni. De hogyha nekem közvetlenül írnak, vagy polgármester úrnak, vagy helyi önkormányzati képviselőjüknek, akkor azonnal tudnak jelentkezni, és segítségükre tudunk lenni. Olyan sokan kérik szerencsére, hogy az a korábbi 1-2 hét, amennyi idő alatt megérkezett, az most már egy kicsit hosszabb lett, ezért a türelmet szeretnénk mindenkitől kérni, de 1-2-3 hónapon belül mindenki megkapja ezt az okos eszközét. Terveink között egyébként szerepel az is, a kormány tervei között, hogy ezt az okos eszközt még több funkcióra is lehet majd használni. Gondolok itt arra, ha betörő jön, akkor nem kell keresgélni a telefon, tárcsázgatni, hanem akár itt is a gombot megnyomva el tudja mondani, hogy vészhelyzet van, ez történt, és utána azonnal a megfelelő rendőrség például, vagy a tűzoltók tudnak segítséget nyújtani. Mondanám tehát én is, hogy csatlakozzanak ez minél többen, de ahogy ön is mondta, így is hatalmas az érdeklődés, amit mindenképpen jó hallani. És akkor beszélgetésüket zárjuk egy kerületi témával, mert hogy ez sem maradhat el természetesen, méghozzá a Makovec templommal. Nagyon sok minden történt, és úgy tűnik, hogy fog is majd történni a templom életében. Miről van szó? Így van, az utolsó ecsetvonás, tolvonás, az utolsó összeg megérkezett a templom építésére. Már arra vártunk csak, hogy a szárnyakat kívülről be tudjuk fejezni. Ezt a kormány megszavazta, így az egész most fog összeállni. Abban bízunk, hogy hamarosan, legkésőbb a tavasz beáltával már a templomot hivatalosan is meg tudjuk nyitni. A templomnak már van lelkészasszonya, gőzerővel készül a megnyitóra, és szervezi az ottani közösségi és hitéletet. Várjuk tehát a hivatalos átadást, és szerintem ez nem is kérdés, hogy a tévés ott lesz, és mi is beszámolunk majd erről. Az előző két témára pedig annyit még reflektálva, tehát hogy a konzultáció töltsék ki minél többen, a gondosóra programhoz pedig csatlakozzanak minél többen. Én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a felkérésünket, és további eredményes és sikeres munkát kívánok. Köszönöm szépen, viszont kívánom. Önöknek pedig a figyelmüket köszönöm, megtartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!